Saját emelőgépre lenne szükséged, de nem akarsz újat vásárolni? Mutatjuk, miért éri meg a Mateko használt emelőgépei közül válogatni. Nálunk minden használt gép rendszeresen karba van tartva, ezáltal a megbízhatóság garantált. Átadás előtt szakembereink minden esetben gondoskodnak arról, hogy a gépek műszaki állapota kifogástalan legyen. Vásárlás előtt, ha szeretnéd, ki is próbálhatod a gépet. Ez nem kérdés. Minden gép friss vizsgadokumentummal kerül átadásra, csak szkenneld be a QR kódot. Nincs kellemetlen meglepetés. A megvásárolt gépet igény szerint akár a munkaterületen is át tudod venni, a szállítás miatt ne fájjon a fejed. Az adásvétel nálunk gyors és egyszerű, nem először csináljuk. És a legjobb az egészben az, hogy május 31-ig akár 10% kedvezménnyel is vásárolhatsz használt gépet a Matekónál. Kattints az alábbi linkre, és tekints meg gépeinket a weboldalunkon. Kérdésed van? Keresd kollégáinkat, és segítenek neked a választásban.